Sándor vagyok, az UCS Magyarország irodájának a vezetője. Budapesten vagyunk a Bazilikánál. Az ügyfelünk Laci Pecsenye tavaly tavasz óta használ AirKeeper rendszert, iPod Touch kézirendelés felvevőkkel. Menjünk be, nézzük meg őket. Budapest, capital of Hungary. For a little money, I will show you this beautiful city. I am a student, I am 23. I study sociology on the very famous Eötvös Loránd Science University. Hello, tourist. On the right side. Hello, tourist. On the left side. Hello, tourist. On the right side. Hello, tourist. On the left side. This is called Danubius, which is a river, and also a radio. That is a bridge, which is called land, and also one radio. To the right side, you can see. Látjátok az AirKeeper rendszert. Közel egy éve használjuk ebben az étteremben az RK7-es rendszert, egyik megbízható rendszer, de egyébként már én évek óta használom, mint ahogy tudod. Aha. Az RK6-tal kezdtük kb. 6 évvel ezelőtt, az RK7 az egy éve használjuk. Kézirendelés felvevőkkel esetleg embert is spórolni? Nem feltétlenül, mert nem az a lényeg, hogy kevesebb felszolgáló legyen, hanem a felszolgálónak azt az idejét csökkentjük, ameddig elmegy a terminálhoz, és abban, amit említettem előbb, hogy először fölveszi vagy fejben, vagy papíron a rendelést, és utána még egyszer az egészet leadja, így meg egyből a konyhára megy, tehát gyorsítani tudjuk, több időt tud foglalkozni a vendégekkel, ez a lényeg. De általában ez is gyorsítja, mert most itt vagyunk a magyarországi gyöngyszemlet, a Bazilika mellett, szép nagy teraszunk van, és azért innen számítva a terasz 50 méterre. A terasz legutolsó asztal az 50 méterre van. Most onnan, mire bejön a felszolgáló és elmondja, hogy mit akar rendelni, annyi időt pont majdnem el tud készülni a kávé, az üdítőital, stb. Hány asztalotok van egyébként? Sok. Jelenleg 140 vendég tud leülni az étteremben. Nyáron ez bővülni fog további 100-zal. Ez komoly. Komoly bizony, ezért örülök, ha minden felszolgálnak a kezében lenne egy iPod Touch, az lényegesen könnyebb lenne a munkánk. Megjelöl, hogy hány vendég ül az asztalnál, kijelöl az asztalnak, bejelöl az asztal számot, nézzük egy olyat, amely nincs megnyitva. Akkor mondjuk a vendég rendel egy rumot és egy kólát, rum, üdítőital és egy kóla, és elküldöm a rendelést, és ez már nyomtatja is a gép. Nyitott rendelések azok ugye szervajban az asztalszám szerint, és itt újra tudok rendelést felvenni.